Előfordul, hogy az embernek semmi kedve nincsen magába nézni, pláne meditálni, pedig pontosan tudja, hogy nem lenne rossz ellazulni egy kicsit. Ez a verses meditáció finoman vezet át a belső csendbe, miközben elmerülhetsz egy csodaszép irodalmi alkotásban. Kezd azzal, hogy kényelmesen elhelyezkedsz. Ülj le, vagy feküdj le úgy, hogy a tested stabilnak és nyugodtnak érződjön. Engedd le a vállad, lazítsd el az arcod, és ha készen állsz, hunyd le a szemed. Érezd, ahogy minden kilégzéssel egyre könnyebb leszel. A feszültség pedig lassan leolvad rólad. Folytasd ezt a mély, nyugodt légzést, és hagyd, hogy ez a vers puhán belesimuljon a légzésed ritmusába. Tóth Árpád, Körúti hajnal. Vak volt a hajnal, szennyes, szürke, még üveges szemmel aludtak a boltok, s lomhán söpörtek a vad kővidék felvert porában az álmos vicék, mint lassú dzsinnek, rosszkedvű koboldok. Egyszerre két tűzfal között kigyúlt a keleti ég váratlan zsarátja. Minden üvegre 100 napocska hult, s az aszfalt szennyén szerte szétgurult a végtelen fény millióm karátja. Bűvölten állt az utca, egy sovány akác részegen szítta be a drága napfényt, és zöld kontjában tétován rezdült meg csüggeteg és halovány tavaszi kincse, egy-két fürt virága. A fénynek földi hang még nem felelt, csak a színek vígpacsirtái zengtek. Egy kirakatban lila dalra kelt egy nyakkendő, de aztán tompa telt hangon a harangok is felmerengtek. Bús gyársziréna búgott, majd kopott sínjén villamos jajdult ki a térre. Nappal lett, indult a józan robot, s már nem látták, a nap még mind dobott aranycsókot egy munkáslány kezére. Képzeld magad elé azt az átalakulást, ahogy a szürkeségből lassan kibomlik a fény, és egy hétköznapi utca megtelik élettel, színekkel, reménnyel. Most gondold végig, milyen fényforrások vannak a saját életedben. Ne annyira emberekre gondolj, hanem mindarra, ami örömet okoz. A szokásaidra, kreatív pillanatokra, a boldogan végzett tevékenységeidre. Olyasmikre, amik váratlanul színezik meg a napodat. Lehet ez egy reggeli séta, egy csésze tea, a kedvenc hobbid, egy kedves dal, amit mosolyogva hallgatsz, vagy egy új könyv illata. Valami, amihez visszanyúlhatsz, ha egy kicsit több fényre vágysz. Válasz ki most egy ilyen apró belső napocskát. Valamit, amit talán nem is mindig tudatosan használsz erre, mégis jobban érzed magad tőle. Vegyél egy mély levegőt, és gondolatban ígérd meg magadnak. Ma időt adok annak, ami fényt gyújt bennem. Ma időt adok annak, ami fényt gyújt bennem. Ahogy kilélegzel, engedd el a maradék szürkeséget is. Hagyd, hogy ez az ígéret könnyed és lágy legyen, mint egy tovatűnő fénycsík a házak között. Lassan térj vissza a tested érzeteihez. Mozgasd meg az ujjaidat, a nyakad, a vállad. Érkezz vissza a jelen valóságába, és amikor jól esik, nyisd ki a szemed.
A mai napodban ott lesz veled a ragyogó hajnal szikrája. Csak észre kell venned. Örülök, hogy itt voltál. Légy kedves magadhoz, és találkozzunk legközelebb is.